Január 6-a van, a koptok ma ünneplik a karácsonyt. Itt vagyok Szemeretelepen, Budapest keleti részén, a Szűz Mária és Mihály Arkangyal kopt templomban. Már megy a szertartás. Nézzünk bele! Egy ismeretlen, de valahol mélyen mégis ismerős világ. Az arab nyelvű, de keresztény hitet gyakorló koptok világa. A Károli Gáspár Református Egyetem oktatóinak imacsoportja tagjaiként egy egyiptomi hallgatónk inspirációjára elhatároztuk, hogy felkeressük az ősi keresztény hitüket ma is őrző koptok közösségét Egyiptomban. Kezdetnek néhány héttel az út előtt részt vettünk a karácsonyi istentiszteletükön a budapesti kopt templomban. Mozgalmas, magával ragadó és hosszú alkalom volt, kicsik és nagyok részvételével. De a keresztény liturgia ismerős, otthonos keretet adott. Találkoztunk. Akkor Heródes titokban magához hívta a bölcseket, és pontosan megtudakolta tőlük a csillag megjelenésének idejét. Azután elküldte őket Betlehemben ezekkel a szavakkal. Menjetek, tudakozódjatok pontosan a gyermek felől, és amikor megtaláltátok, jelentsétek nekem, hogy én is elmenjek és hódoljak neki. Az út még rengeteg találkozást hozott. A koptokkal, de Istennel és egymással is. Az éjszakai repülés után hajnalra értük el a szállásunkat a Kairó-Alexandria közötti sivatagos terület közepén. A hely, amely az Anafora nevet viseli, nem csak földrajzi, hanem lelki értelemben is oázis. 20 éve alapította egy kopt püspök, azóta gazdálkodás, lelki gyakorlatok és oktatás is folyik itt. Reggel jól esett a helyben termelt zöldség, olívabogyó, túró és saláta. Anafora alapítójának, Tamás püspöknek a szavai indítottak el aznapi utunkra. Kneeling down. No one can lift anyone up unless they are able to kneel down first. So to kneel down, to be able to lift up. Without kneeling down, you cannot. You are able to see that. There is peace. Engem nagyon megfogott Tamás atyának a lelkesedése, ahogy beszélt a munkájáról, ahogy ideértem, egy kicsit fásultan, talán egy kicsit cinikusan, ahogy ő úgy egyszerűen beszélt arról, hogy segít azoknak a gyerekeknek, akiknek egyébként nem lenne lehetősége tovább tanulni. Valaha több száz kolostor volt az egyiptomi sivatagban, ma már csak 4 működik. A 4. századi sivatagi remete nevét viselő Szent Bisoly kolostor a legnagyobb. Bisoly a hagyomány szerint többször találkozott Jézussal, aki egyszer öregemberként jelent meg neki, és ekkor Bisoly megmosta a lábát. Ő lett a sivatagi szerzetesek lelki vezetője. A kolostort az 5. században a berberek támadásai miatt fallal vették körül. Ma 100-nál több szerzetes él itt, és számuk folyamatosan nő. Sok fiatalt vonz ez az életmód. Emiatt 25 év fölötti jelentkezőt már nem is nagyon vesznek fel.
A közösséghez tartozás jele ősidők óta a csuklóra tetovált kopt kereszt, amely egykor megvetettséggel, az arab hódítás után adófizetési kötelezettséggel, néha mártíromsággal is járt, és máig egyre többen veszik fel. A kézre felvésett tetoválást, ők ezt vállalják. Úgy mártírok, hogy nem áldozatok, hanem ez egy bátor dolog, és nem áldozatok, hanem tanulók, Krisztus követésének tanulói. A szerzetesek a kolostorban nőtlenséget fogadnak, ám a városokban, falvakban plébános, kizárólag házas férfi lehet. Nőtlenek csak indokolt esetben, külön pápai engedéllyel. A kolostor 5 temploma közül a legnagyobban őrzik Szent Bisoly ereklyéit. Az előző kopt egyházfő harmadik Sinoda pápa sírja szintén a kolostorban van. A népszerű pápa, aki 1971-től 4 évtizeden át volt a kopt egyház feje, egész Egyiptomban elismert lelkivezető volt. Innen terjedt el az egész keresztény világba a monasztikus életmód. A korai egyház sivatagi atyái itt éltek a 4. és 7. század között, akkor, amikor Egyiptom keresztény volt. Az első közösségek a Szent Család egyiptomi útja nyomán jöttek létre az első században. A gyermek Jézust szülei, József és Mária az angyal tanácsára Egyiptomba vitték, hogy megmeneküljenek Heródes elől, aki megölette a csecsemőket Izraelben. A család több hónapos egyiptomi útjára számos kolostor és kegyhely emlékeztet ma is. A kolostorokban egy-egy ott élő szerzetes vezetett körbe minket meglepő közvetlenséggel és nyitottsággal. A látogatók többsége, különösen hétvégén, főként a mintegy 15 milliós egyiptomi kopt közösségből kerül ki. A családok népszerű programja ez. Ilyenkor a kolostorok megtelnek élettel, gyerekekkel. Ha feltűnik egy szerzetes, kézcsókkal köszöntik őt, és kérnek áldást, még a legkisebbek is. A Mária vagy más néven Szír kolostor nevezetességei az ősi falfestmények. Szokatlan volt másfél évezredes freskókat, sok 100 éves ajtófaragványokat látni, fekete szemű, sötéthajú, többnyire fiatal keresztényekkel teli templomokban. Ilyesmit Európában inkább csak üres, Kongó ma már egészen másra használt terekben vagy múzeumokban találni. Az egyik itt élő szerzetes szokása volt, hogy egy kötélre felkötötte a haját, hogy éjszaka ne aludjon el imádkozás közben. A kolostor udvarán álló fa egy szerzetes bottyából nőtt ki sok évszázaddal ezelőtt.
Miután visszatértünk Anaforába, megnéztük a terület másik templomát, amelyet részben a helyi közösség tagjai és az itt vendégeskedők festettek ki. Teljesen elámultam ezen a templomon, egyrészt a szőnyegen, hogy egy ilyen idézőjelben magyaros szőnyeg van, ami sok helyen ott van, és én ezt nem gondoltam, hogy egy templomot ez díszíthet. És ezeken a modern freskókon az ember azt gondolja, egy templomba, ikonos világba, hogy ott nem tudom milyen nagy művészeknek kell ezt csinálni, és hogy nem feltétlenül, és nem is azt mondtam, hogy esztétikailag ezek csúcsalkotások voltak, de nagyon tetszettek. Különösen azért, mert olyan bibliai történetek voltak, amelyek nem mindig a fősodorban lévők, ugye olyanok is voltak, de rengeteg olyan van, amit még soha életben nem láttam kiábrázolva. Kellett is gondolkodnom, hogy ez melyik történet. De hogy ilyen gazdagra csinálták, és hogy ennyire beterítették, tehát hogy tényleg ez egy más jellegű élmény, mintha egy templomban van néhány kép. Tehát, hogy ez így ilyen teljességérzés volt, és hát ott az esti istentisztelet az nagyon megfogó volt. Az is. Súlyogjatok, íme nagy a jutalmatok a mennyben, mert ugyanazt tettünk atyáik a profétákkal. Anaforában az az esti Isten tisztelet vagy mise, és annak különösen az éneklés része, az nekem is nagyon érdekes volt, hogy egyrészt ahogy tudták ötvözni a kopt dallamokat. Másnap a Szent Makarius kolostort néztük meg, amelyet szintén erődítés véd. A sivatag ezen részét egyébként Wadi el Natrunnak hívják, mert a terület gazdag nátronsókban, amely már az ősi egyiptomiaknak is fontos volt, hiszen a mumifikálás fontos kellékeként használták. This monastery belongs to the Coptic Orthodox Church. The monastic life was begun here in the 4th century by Saint Macarius. Since the 4th century, we have a continuous monastic life. In the morning, the monks meet here. We stand up here and there, and we open these books. Come closer and open the books, please. And we sing songs in Coptic language. At your left hand, you find the Coptic texts. At your right hand, you find the Arabic translation. The Coptic is the ancient Egyptians, but in Greek letters. Oh,
Makarius atya, a hasonló nevű kolostor egyik szerzetese, spontán teázásra hívott bennünket. Kérdéseink özönében sok mindent megtanultunk a koptokról, akiknek hivatalos szinten rendezett a viszonya az egyiptomi kormányzattal, ám helyi szinten még mindig gyakoriak a hátrányos megkülönböztetések. Előfordul, hogy az Egyiptomban kizárólag állami fenntartású iskolákban a kopt gyermekek nem tartják számon a névsorban. Koptok ritkán jutnak magas állami vagy katonai tisztségbe, bírói, ügyészi hivatalba. Utolsó kolostorunk az úton a II. Világháborús El Alameini csata helyszínétől nem messze álló Szent Mína volt, amely modern 19. századi templomból, szociális célú épületekből és kolostorból áll. Öröm Krisztusban, testvériség, jó indulat. Nekem a tekintetek, a mosolyok, és az ezek mögött lévő hitelesség. Az volt a legnagyobb élmény.